Ad Ascutiam. Ad Ascutiam, itt heversz mellettem. Amióta a gazdád én lettem, ez a hely a legjobb hely te néked. Nem érhet itt semmi baj se téged. Rajtam csügg a szemed, hív imádás, együgyű szálán csükk, boldog ádáz. Mert boldog, ki jámborul heverhet valami nagy jó hatalom mellett. S te jámbor vagy bár olykor asszonykád bosszújára, megrablod a konyhát, s csirkét hajszolsz vadul a salátás ágyakon át. Jámbor, noha ádáz. Elcsavarogsz néha messze innen, el is tévedsz kóbor hegyeinkben, avagy titkos kalandjaid vannak, ágtép, gonosz ebek rád rohannak, zápor is lep, szőröd, bőröd, átáz, ázva tépve jössz vissza, kis ádáz. Visszajössz, mert ugyan hova mennél, hol lehetne egyéb helyed ennél? Szimatokból ezer láthatatlan ösvény vezett téged mindenhonnan, hívebben, mint bennünket a látás, minden ösvény ide vezet, ádáz. Tudod, hogy itt valaki hatalmas gondol veled, büntet és irgalmaz, gyötör olykor, simogat vagy játszik, hol apádnak, hol kínzódnak látszik, de te bízol benne. Bölcs belátás bízni abban, kit nem értünk, ádáz. Ó, bár ahogy te pihensz lábamnál, bizalommal tudnék én is annál megpihenni, aki velem játszik. Hol apámnak, hol kínzomnak látszik. Égi gazda, bosszú, megbocsátás. S úgy nem értem, mint te